repül úgy a szürke gond, kerül az ég. A napba valami báj, hogyha kacag a máj. Szárnyal a ged, mint a kacsamadár. Légy vidám vagány, akár egy srác, fújj meg a tülköt, trombitálj, valamit játsz. Ha baj van, mégse legyen soha, kedélyed nőporos. Ne is figyelj oda, mit mond egy fő okos. Sziasztok! Jövő héten újra lesz BKV, a téma pedig a gyerekkor, úgyhogy hozzátok el a kedvenc plüssrátotokat, vagy pedig egy olyan tárgyat, amihez fontos emléketek kötődik. Gyertek el minél többen, és hozzatok magatokkal ismerőst. Van itt nálunk hajszülő, kívülő hangulat, olyan, mint a vadnyugat, benne volna, fricsaj, papa, mama, gyerekek, csupa szép szeretet.